Sziasztok! Közel 5 év után ismét leforgatom nektek az egykori betanító sorozatot, átgondolva új minőségben, új hangvételben, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Ez a sorozat főként a kezdőknek szól, én nem vagyok oktató, nem is oktatok, online betanító sorozat. Arra kérek minden kedves jövőbeli kezdő, újrakezdő kollégát, hogy mindig hallgassatok meg más sofőröket, akár édesapádat, akár majd az új kollégáidat, hiszen nem az a tuti, amit én elmondok, vagy a másik videós elmond, ez egy vélemény, ez egy szempont, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem, természetesen videótartalmat találtok. A mai videóban a felszerelésekről fogok nektek beszélni. Igen hosszú a lista, én össze is írtam itt, hogy ne kell legyen sokat gondolkodni, és én az a sofőr vagyok, aki igyekszik minden esetőségre felkészülni, mind kényelmileg, mind probléma ügyileg. Bármi adódik, akkor azt a lehető leggyorsabban meg tudjam oldani, vagy el tudjam hárítani. Kezdjünk is szerintem az egyik legfontosabban. Egy precíz sofőr a véleményem szerint az irodai dolgokra nagyon ad, és mindig a lehető legprecízebben fogja kezelni az iratokat. Az első legfontosabb lenne az irattartó, ezek a kis nájlonok. Amikor egy CMR-rel ugye végeztünk, alá le lett pecsételve, alá lett írva, akkor ezt így szépen be tudjuk tenni, és ugye már is kellemesebb átnyújtani az irodába, akkor természetesen kivesszük belőle, és újra fel tudjuk ezt használni. És nézd, én egy ilyen egyszerű, olcsó irattartót használok, ebbe le is tudod fűzni, és ugye így az autó papírjait is el tudom tenni. Szépen, ha kivesz a rendőr kontrollra, nem úgy kell neki összekukázni a papírokat, hanem így szépen egybe átnyújtom, és lapozgasd, nézd meg azt, amire neked szükséged van. Következő ugye a számláknak a kezelése. Egy ilyen mini tűzőgépet feltétlenül vigyél magaddal, hiszen szépen össze tudod tűzni a számláidat. Továbbá ugye a tollat pedig nem kell mondani, hogy kék, piros, attól függően, hogy milyen helyzetben használod. Aztán egy javító, hiszen nem lesatírozzuk a papíron, ha rosszul írtunk valamit, hanem szépen egy javítóval kijavítjuk. Természetesen egyébként, még itt az elején elmondom nektek, hogy minden egyes tételt megtaláltok a leírásban, és csak azokat használjátok, amire ti is azt mondjátok, hogy igen, ezt megfogadom, és erre szükségem van. Bélyegző egy nagyon fontos dolog, ugyanis a CMR-t, amikor megkapod, hát kapsz egy CMR-t valahol, erről fogunk majd a későbbiekben beszélni, rettenetesen fontos, hogy le legyen bélyegezve. Akár 4000 euró is lehet a bírság, például Olaszországban. Tehát mindig legyen rajta a cégednek a bélyegzője, ha nincs, akkor pedig ráírni szépen a cégadatokat, tehát nem elég csak aláírni, ezért jó, ha van egy ilyen bélyegző. Irodai eszközként nagyon fontosnak tartom ugye az okostelefon használatát, és ide kírom nektek én egy ilyen kameraszkennert. Használok, van többféle. Azért jó, mert PDF formátumban el tudod menteni a CMR-jeidet. Ez például akkor is fontos, hogyha egy magánvállalkozó vagy, 2, ha azonnal haza kellene küldeni egy CMR-t, hogy tudják számlázni a cégnél, vagy például átmész akár Angliába is a hajójegy mellé, azt tudod mondani a rendőrnek, hogy kivesz, hogy mi volt a probléma, arra szóltál, vagy nem találtál parkolót, itt a PDF formátumban elmentett CMR, mellé teszed a hajójegyedet, és akkor így nem kell pakolgatni millió egy CMR-t a kamionba, hanem PDF formátumban megvan, és akár ott a rendőrnél, ha kell neki, vagy bárkinek szüksége van erre, ki tudjátok azonnal nyomtatni. Lépjünk át a használati tárgyakhoz, lesz benne egy-kettő meglepő, amit talán nem is gondolnál. Az első lenne, nagyon sokan televíziót néznek, ugye ez úgy működik, hogy odahaza megkötsz egy akár UPC-s csomagot, van egy beltéri egységet, már hogyha nem kábelről van, tehát van egy beltéri egységed, azt, hogyha magaddal elhozod, lehet kapni ilyen kis picike parabola antennát, és ehhez már nem divat ugye a tükörre szerelni, régen egy ilyen nagy rudat szereltek rá, ez egyáltalán nem divat, lehet kapni egy ilyen tapadókorongos rögzítőt, erre ráteszed a tányért, belövöd, azt hiszem déli irányba kell belőni, és ugyanazt a műsort, amire otthon előfizettél, ugyanazt nézed Európa szerte bárhol. Viszont ugye televíziót szerintem manapság már nem divat hordani. Nézzétek, én az Xbox mellé vettem
egy 12 voltos televíziót. Van ebből olcsóbb verzió, ez kifejezetten lakókocsikba készítik, így igen strapabíró, ez egy Avtex márkájú televízió, igaz, ez 100 000 forint nagyságrendben mozog, de ettől van jóval olcsóbb, és én azt javaslom, hogy inkább ezzel dolgozzál, hiszen ez szinte semmit nem fog meríteni az aksidnál, hiszen ez lenne az egyik lényeg itt az eszközöknél, hogy nem mindent 220-ról üzemeljünk. Lépjünk is tovább, akkor, hogyha 220-ról beszélünk, az áramátalakító. Ez, hogy fontos-e, én nagyon keveset használom már, főleg, hogyha mondjuk a darálógépet vetem be, vagy a botmixert, nagyjából talán ehhez, illetve az Xboxhoz használom. Ez egy 1000 wattos All-Ride, tehát All-Ride márka, ez egy mondjuk úgy az egyik legnagyobb kamionos márka. 1000 watt. Akkor tudja leadni az 1000 wattot, hogyha ez direktbe van kötve, általában 30 000 forintért szokták ezt direktbe bekötni, tehát hogyha váltogatod az autót, akkor valószínűleg nem lesz direktbe kötve, viszont akkor 150 watt, legjobb tudomásom szerint 150 watt teljesítmény fog csak leadni, akkor felesleges itt 50-60 000 forintot kiadni a áramátalakítóra. Úgyhogy én ezt csak akkor használom, ha jól átgondoltad, hogy biztos kell neked a 220. Ugyanis a laptop töltéséhez nézd, én egy ilyen töltőt használok. Simán beírod a Google képekbe a laptopodnak a márkáját, például az Lenovo 12V töltő, Budapesten vásároltam talán 5000 forintért. Tökéletes, hibátlan. Menetrögzítő kamera. Ezen sokan fenn szoktak akadni, ugyanis Ausztriában tilos használni. Van, akinek igen levetette a rendőr. Na most én erre azt mondanám, én annó felhívtam a Magyar Külügyminisztériumot megkérdezni, hogy valóban tilos-e, megerősítették, valóban tilos, de tudtukkal még csak leveszedésen kívül másra nem büntették a sofőröket. Én tudom nektek ajánlani, nem YouTube-ra készítesz vele videókat, úgy pedig magáncélra, úgyhogy akár a cégednek bizonyos dolgokat igenis nagyon hasznos, legfeljebb ne középre tedd jól látható helyre, hanem valahova úgy, hogy nagyon ne legyen szem előtt, akár hogyha a rendőr beül, ide ugye akár letölteni a tahográfot, ne legyen szem előtt. Én már elkezdtem ezeknek a tesztelését. Én régen vettem egyet a MediaMarktba 20 000 forintért, nekem azóta is működik. Ha engem kérdezel, én 30-nál többet nem adnék érte, ha te is mondjuk csak normál esetre használod. Na most ez a legolcsóbb, és talán az egyik legunszimpatikusabb, ez a Convoy Truckshopból van. Ez a Grundig márka, 8000 forintba kerül. Én elhoztam több helyről talán 6-7 darabot, nem hiszitek el. Ez volt az, ami megfelelt arra, amire igazából akartam. Megnyomom a gombot, elkezdi felvenni, és utána, amikor indítom a kamiont, tehát ha leállítom, leáll, ha beindítom, beindul. Ez volt az, amit tudta. Nem vártam el, nem volt szerintem túl nagy az elvárásom. Az összes többi 10-15 000 forintosok egyik sem. Mindegyikkel problémám volt. Hát ez tényleg ilyen gagyi. Van ennek gagyi változata is, tehát arra vigyáztat, ez a Grundig márka, jó? Tehát a Convoynál nézzétek meg. Tényleg csúnya, de tudom nektek ajánlani. Mire jó ez? No, hát például állsz itt a parkolóba, és a melletted lévő leviszi a tükrödet, de ő ugyan nem áll meg. Vagy bent vagy egy irodába, neked tolatnak, megint mondjuk úgy egymás között szóval a paraszt nem áll meg, hanem elmegy. És a górédnak fogod magyarázni, hogy góréd, de hát a tükröt nem én vittem le. Ő ezt fogja neked mondani, és mondjuk 40 000 forint levonás. Holott azt mondod neki, hogy itt a kamera felvétel, Góri, nézd meg, ott megy a parasztja, lehet a rendszámot se tudod leolvasni, de legalább látszik, vagy hallatszik, ugye, hogy valaki ott megbillen a fülke. Tehát én ezt nagyon tudom olyan, hogy menet közben leviszik, ne adj Isten a tükrödet. Szóval erre nagyon jó. Ha már ennyi kütyünk van, egy powerbank az elengedhetetlen, 10 vagy 15 000 mAh szerintem azért bőven elegendő lesz. Én ezt az osztrák MediaMarktba vettem, nagyon sok technikai kütyümet ott szoktam vásárolni. Hát sajnos sok esetben fel annyiba kerül, vagy legalább 30-40%-kal olcsóbba, mint Magyarországon, úgyhogy nézegessétek. Legkönnyebben kamionnal a bécsi ring mellett tudtok megállni. Wi-Fi router, van ennek olcsóbb és ez a drágábbik verziója, ez már tudja a 4G-t is, az olcsóbb az csak a 3G-t, úgyhogy értelemszerű, hogy a 4G-t tudom nektek ajánlani, és ugye már ezek a stickek nem divat, hogy bedugod laptopba, hanem ebbe igazából beteszed, kártyafüggetlen. Nekem ez a kamionos netem van, ugye 50 GB, és ezért fizetek azt hiszem 6000 forintot, és ez egy telenoros kütyű,
úgyhogy rá lehet csatlakoztatni, nem tudom, nektek talán 5-6-7-8 eszközt, úgyhogy nekem a telefon, laptop szokott erről menni, és akkor bárhova mész, tudod magaddal vinni, szóval nagyon tudom ajánlani, aksia pedig tényleg nagyon sokat bír. Navigáció, nagyon sok kérdést kapok ezzel kapcsolatosan, a linket leírásban megtalálhatjátok, kétszer is bemutattam nektek a TomTom navigációt, most nem mennék bele. Ugye nekem a TomTom 6250-es van. Jelenleg nézd, olyan navigációt használj, ami neked szimpatikus. Az én elvárásom nem sok, nagy, legyen áttekinthető és gyors. A 6250-es TomTom sokkal gyorsabb, mint a régi 6000-es navigáció, bár a kamionos része hagy kívánni valót maga után. Például ugye beadod neki az, hogy milyen szempontokat figyeljen, és jön egy tiltás, ő csak annyit mutat neked, hogy tiltás, de azt nem mondja meg, hogy milyen tiltás van, hogy te felül tud bírálni, például 12 tonnás tiltótábla, de te bemehetsz oda, hogyha oda van ugye lerakási helyed, ezt a TomTom sajnos nem tudja, így kerültetni fog. Úgyhogy ezzel így számoljatok. Nagyon sokan az iGo-t használják. Nézd, hogyha kezdő vagy, most indulsz el, szerintem egy iGo, akár egy tabletre letöltve, biztos valami néző, aki tenne be ide egy linket, honnan tudjátok beszerezni, akkor én ezt tudom nektek ajánlani. Internet. Na most a mai világban úgy gondolom, hogy internet nélkül elindulni majdhogy nem felelőtlenség, hiszen nagyon sok sofőr úgy tartja a kapcsolatot, akár az irányítás, vagy WhatsAppon, vagy hát Magyarországon a Viber az elterjedtebb, nem tudom miért, hiszen limitáltan tudsz küldeni videót és hangfájlokat, míg a WhatsAppon korlátlanul. Tehát ha fogok, akkor küldök egy 10 perces hangfájlt, vagy akár extra nagy videófájlt, úgyhogy nagyon tudom nektek ajánlani, akár a családdal való kapcsolattartásra is, és nagyon sokszor ez már a mobil internetekben ingyenes, akár csak a Facebook, vagy WhatsApp, Viber és így tovább, tehát ezeknek ingyenes a használat, ez nagyon fontos. A 10 GB internet nem is filmnézésre való, hanem ugye Google térkép használatára, például parkolóhelykeresésre, cégeknek a lecsekkolására, ugye már útnézetben tudsz menni, oda sétálsz szinte a cég elé, megnézed, ha látszik rajta, hogy mikor, hogy van a nyitvatartási idő, van-e parkolási lehetőség, szóval ez egy nagyon fontos dolog, úgy gondolom, úgyhogy 10 GB internet minimum. A következő kütyű azoknak javaslom, akik félnek, vagy túl sok értékkel mászkálnak Európában, ez sajnos ideig jutott Európa, ez már elengedhetetlen, mégis nagyon kevés sofőrnek van, ez pedig a gázérzékelő. Van gázérzékelő, ami simán gázra fog beindulni, szénmonoxidmérő, viszont ez a KO gáz érzékelő, tehát a narkogázokra, azaz altatógázra. És sajnos már jött rá visszajelzés, hogy Marseille-nél beindult, úgyhogy tudom nektek ajánlani, szerettem volna forgalmazni, de egyenlőre ez túl drága, hogy belefektessek. A Procar gyártja, és a Conrad oldalán tudjátok ezt megvenni, az egy 30 000 forintos tétel, korábban már bemutattam nektek, bár ugye narkogázzal nem tudtuk tesztelni. Erről azt kell tudni, hogy ha befújnak narkogázzal, akkor teljesen védtelen vagy, jó? Tehát úgyhogy ez feltétlenül szerintem legyen nálad. Na most ide a technikai kütyükhöz. Először is ugye azt azért jegyezzük meg, hogy bármit itt a fülkében átalakítani, tehát fúrni, faragni, egy illetlenség, kettő, sok helyen tilos, és ki fogják veled fizettetni. Mondjuk egy ilyen Scania-nál, hogyha elkezdeni a fúrni, faragni, akkor a Scania igen komoly bírságot szab ki erre, azt pedig valószínűleg rád fogják majd terhelni. Úgyhogy semmit nem fúrunk, azért vannak ettől sokkal profibb megoldások, például kétoldali ragasztó, tehát kétoldali ragasztó legyen nálad akár tépőzáras, akár sima, például leesik a GoBoxod, ugye a szélvédőből, az osztrák útdíjfizető, akkor azt kétoldali ragasztóval fogod tudni visszaragasztani. A másik ilyen, ezt minap találtam, és nagyon-nagyon király, ez a Vagón elnevezésű, tehát Vagó elnevezésű, nem is tudom minek nevezzük, vezeték összekötő. Tehát nem forrasztunk, nem szigetelő szallagozunk, ez egy ilyen kis kütyű van, ennek ilyen több fakkos része, tehát általában ugye két vezetéket szeretnénk összekötni. Kegyetlen király, ez komolyan mondom, ez nagyon király. Filléres dologról van szó, barkácsáruházakba bemész, és akkor egy kis zacsiba 10-20 darabot tudsz venni. Fogod például két fekete vezeték, meg a két piros, ugye, két feketét ebbe beteszed, lezárod, össze van kötve, kész. Kultúrát módon. A piroshoz is kell egy összekötötted, és már is készen is van. Úgyhogy ez nagyon jó, filléres.
Lépjünk tovább a gyógyszerekhez. Én rettenetesen gyógyszerellenes vagyok, de lássuk be, amikor kint vagy az úton, akár egy fájdalomcsillapító, vagy meghúzod a válladat, vagy a lábadat, akkor ezt be kell tudni kenni. Aztán akár gyulladáscsökkentő, szóval mondjuk egy bedurran a fogad, az igencsak kellemetlen, ezért felhívom a figyelmedet, ha rossz a fogad, de még most nincs is rá pénzed, szerintem az első kiadásod ez legyen. Erre legyél felkészülve, tehát épp fogak, ez nagyon fontos, de megfelelő mennyiségű fájdalomcsillapító és gyulladáscsökkentő legyen nálad, akár csak a felkészületlenebb kollégáknak is tök jó érzés segíteni, amikor bekopog és kolléga, ne haragudj, és jó érzés neki adni, hiszen jó érzés segíteni. Hát én úgy gondolom, hogy ilyen tisztálkodási cuccokra nem nagyon kell kitérni. Aztán ugye a takarítós cuccokat, azt bemutattam nektek, a Silknek a termékeit. Kérdeztétek tőlem a hűtőhöz mit használok, nézzétek, azt hiszem, hogy a DM-be vagy a Rossmannba lehet kapni, ez a Dr. Beckmann nevezetű hűtőtisztítót, jó? Tehát ezt tudom nektek ajánlani, nagyon király illata van, úgyhogy ez nagyon jó. Aztán ágynemű, nálam ilyen gumis lepedő van, aztán én sima pléddel takarózok, hiszen azért az álló fűtésen nem fogok spórolni, tehát sima takaró is, egy darab kis párna van, vagy 2 darab kis párna van nálam, úgyhogy nagyjából nekem ez lenne itt a beltéri cucc. Van, aki hozza magával természetesen a nagy takaróját, paplantól kezdve, mit tudom én, szerintem sok helyet foglal, meg én nem is szeretem. Elérkeztünk az egyik legfontosabb rész, ez a kikapcsolódáshoz, ugye az edzéshez, hogy miket tudsz csinálni. Nem egy elterjedt dolog, azt hozzáteszem, a sofőrök azért általában lustábbak ennél, vagy hát rossz az idő, nem tudsz úgy, de igenis azért vannak bőven, akik edzenek idekint. Egy TRX kötél, ugye fent a póton tudsz edzeni, talán az egyik legpraktikusabb. A futás, amit én választottam megint csak, hiszen egy futóról, meg a futócipő kell hozzá. Ugye, amit használok megint csak az összecsukható bicikli, linket találtok a leírásban, hát nem olcsó, nézd, vannak olcsóbbak is, ha azt akarod, akkor vegyél olcsóbbat, vagy sima Montirat elhozod. Sokszor nyug ugye pakolgatni, de szerintem aki a hobbiának akarná szentelni az idejét, az meg fogja rá találni a módot. Szóval ne hagyd, hogy lehúzzanak egyébként a negatívok, mert van, aki legyint. Nem szabad ezekkel az emberekkel foglalkozni. Ha te szeretnéd csinálni, akkor csináld, biztos meg fogod rá találni a megoldást. Vannak egyébként súlyzózik például, szóval vannak sportos kollégák. Következő nagyon fontos rész a konyha. Na hát én erre nagyon-nagyon adok, és tényleg szinte itt az ágy alatt csak a konyha található, és mindenre megmond ugye a magyarázat. Sajnos megint csak nagyon sokan az úton rengeteg száraz ételt esznek, és sajnos kialakulnak a különböző daganatos megbetegedések, jöhet akár az elhízás. Tehát nagyon fontos az étkezés, hiszen azért is élünk, hogy jókat együnk, azért keresünk, azért akarunk jól keresni, hogy jól, egészségesen táplálkozzunk, változatosan táplálkozzunk. Ehhez először is kell ugye egy gáztűzhely. Ez a bizonyos bőröndös sofőr nyelven a bőröndös gáztűzhely, konvoj. Én mindent nem fogom ezt mondogatni, mindent a konvojban vásárolok. Tehát ez így néz neki. Kicsi, a DAF-ban, kérdeztétek, így jobb főzni, vagy a DAF-ban sokkal jobb volt. Kihúzod, ráteszed, ezt így megforgatod, aktiválod a gázpalackot, hiszen ugye ez itt található benne, így van benne a gázpalack. Nézd úgy, hogy én minden nap főzök, így nekem 1 hétig bírja egy palack, ritka, hogy kevesebb ideig, tovább semmiképp. Van, aki a nagy palackot hordja, régen nálam, és ugye az volt régi videóimban, azt láthattad, mert ezt nem ismertem. Én azt nem javaslom. Bár tény, hogy olcsóbb, ha most ezen múlik egy sofőrnek az élete, hogy most 2-3 ezer forinttal olcsóbb lesz, valóban olcsóbb, hiszen azt feltöltött 3 ezer forint és talán 3 hónapig elég. Ezt a palackot megveszed a konvojba talán 500 forintért, tehát ez havi szinten lesz 2000. Tehát egy pár ezer forinttal az jobban jössz ki, de tárolással nehezebb, hiszen nagyobb. Na nézzük itt át a dolgokat, de tényleg csak röviden, mert akkor jövő nyáron sérünk az elére. Nekem egy ekkora késem van, ez Angliában tilos, ezt tudjad, ez szerintem sok helyen, tehát ez semmiképp ne legyen itt nagyon szem előtt, tehát jól tedd el, a másik pedig egy ilyen kis kés. Tehát ez a 2 késem van, és természetesen hozzá egy normális késélező, hiszen hiába nagy a kés, hanem éles. Nagyon tudom ajánlani, Németországban például Kauflandba tudod megvenni, ez egy zöldség spirálozó, úgyhogy ez egy baromira jó. Aztán, hát ugye természetesen bögrék,
ilyen fakanál, vagy akár reszelők, villa, kés, természetesen ilyen borbontó, konzervnyitó, ezekből azért legyél felszerelkezve. Nagyon fontosak, bármit is főző vagy hozol otthonról, műanyag tartók külön van nekem, levesesnek, salátásnak, kicsi, nagy, ilyen nagyobb doboz használok, amiben össze tudom keverni a salátát. Tehát például ez azért egy jókora méretes, én ebbe szoktam a salátás után jól össze tudom rázni, össze tudod keverni, szóval ez nagyon jó. Nálam van ezért 5-6 ilyen különféle műanyag doboz. Na most én, mivel rengeteget főzök, nekem van egy ilyen házilag készített fűszertartó dobozom, amit ha kinyitunk, akkor látható is benne, hogy a cuccos. Azért emelem fel nektek, mert eléggé kicsi a látószöge így a kamerának, tehát így vannak nekem benne, és tényleg azok a fűszerek, ha te is főzöl, ha nem, akkor gondolom só, bors, piros paprika, nagyjából ki fog itt fújni a történet. Én viszont ettől egy kicsivel komolyabban főzök. Van egy ilyen kicsi edényem, ebbe szoktam akár, hogyha hirtelen akarok egy tojást összeütni, vagy a kávéhoz felmelegíteni a vizet. Van itt egy tefál, ez nagyon fontos, hiszen azért is jó, jobb minőségű serpenyő, jobb benne az ételt, könnyebb az ételt benne elkészíteni, mosogatásnál pedig nem mindegy, hogy vakargatod, vagy veszel egy ilyen normális serpenyőt. Vágódeszka. Talán ennyi lenne az, ami nagyon-nagyon alapszintű dolog. Na most konzervek. Nagyon sokan, amikor elkezdik ezt a kamionozást, vagy hát mai napig is ugye konzerveken élnek. Én konzervet csak ilyen kiegészítőket, mint kukorica, bab, vagy lencse, és így tovább, paradicsomlé, hát ilyeneket használok, egyébként nem, de természetesen, amikor kezdtem én is a kamionozást, én is az első 3-4 évemben szinte csak konzerveken éltem, ugye gyors levesek, gyors tészták, meg is volt az eredménye, hiszen igencsak legyengült a szervezetem, vagy ugye híztam, úgyhogy próbáld ki a főzést, ha van kedved, hiszen egy tök jó hobbi, szórakozás, kikapcsolódás, nyugtatólag hat az emberre, és másik tök jó érzés, amikor elkészítetted ezt az ételt, hogy ezt te csináltad, és haza akarsz menni, alig várod, hogy hazamenj, és ezt megmutasd a párodnak, vagy a szeretteidnek. Na most ugye, amikor főztem, a mosogatás az a kannából történik. Nálam egy 20 literes kanna van, én a Hornbach nevezetű áruházban, ez van szerintem Németországban is, Hornbach áruház, osztrákba vásároltam. Hátul a virágos kaspóknál, edényeknél fogod ezt találni. Talán 15 euró. A lényeg az, hogy felül csapos. Az azért is jobb szerintem, mert az alulcsapos nekem az volt a tapasztalatom, hogy nagyon sok folyt. Ugye esetleg lejjebb volt, mint a kannának az alja, akkor felakad benne. Nekem nem volt valahogy szimpatikus, de figyelj, olyat vegyél, ami neked jó. Van, aki ebbe szokta tárolni, pluszba még az ivóvizet is, és akkor hoz magával egy ilyen 10 literest vizes kannát is, tehát akkor van egy 20-as, meg egy 10-es kanna. Nézd, ahogy gondolod, nekem jelenleg belül van, benne van itt az oldalsó fakba a kanna, hiszen ha kint van, akkor meg fog fagyni télen. Belülre én azért nem teszem, régen volt rá példa, ugyanis ha folyna, mégis valami oknál fogva folyna, akkor itt a bőr az elázik, szóval én ezt mindenképp kint javaslom tartani. És akkor ugye itt a trepnin, hátul szoktunk ugye mosni, vagy mosogatni, illetve ugye mosakodni is. Én ezt úgy javaslom neked, mert olyan csúnya, amikor megcsinálsz egy ilyen olajos ételt, persze az inkább kint, elkészíted, és utána oda mosogatsz mindenki alá. Úgy szoktam, hogy fogok volna egy ilyen 3 literes fazék, abba szoktam a leves készíteni, abba melegítek vizet, már is forró víz, és abba elmosogatok, és azt elviszem és kiöntöm valahova. Ha csak simán egy tojásos edényt kell előbbíteni, persze azt megcsinálom itt is, de komolyabb mosogatásnál mindig a csatornába öntöm a zsíros folyadékot. Jó tanácsként mondom, nehogy megbüntessenek, meg valahogy olyan nem szép dolog a többi alá mosogatni az olajos, zsíros dolgokat, és utána abba mászkálni, ezért nem is célszerű bejönni a kamionba cipővel, hiszen gondold, de mindezt a pisit, ezt a mosogató cuccot, ezt mind behozod, és akkor te itt alszol ebbe a légtérbe. Elérkeztünk a szerszám részéhez. Régen sokkal több szerszámmal mászkáltam, volt nálam egy igazán komoly láda, egész a forrasztópákán, tényleg minden volt nálam, de ezt le kellett építenem, mert nem féltem a fülkébe. Amire ne legyen soha szükséged, én is most vettem meg a vadi újat, mert a másik már tényleg egyszerűen tönkrement, ez egy bika kábel. Legyen nálad, ez nagyon-nagyon fontos, enélkül ne induljál el. Hát ez egy drágább mutatvány, ez 20 000 forint volt a konvojnál, 4,5 méteres, tényleg benne van a súlya, van benne vagy 4 kiló. Figyelj, ha olcsóbbat veszel, nekem régen egy olcsóbb volt, az tönkre is ment, jó volt igazából, hátránya volt, hogy nem volt hosszú. És szenvedés volt, ez bika, úgyhogy ezt tudom ajánlani. Egyébként
hát ha nagyon tehetős vagy, akkor van powerbank is már kamionhoz, ha nem tudtad, hát azért borsos az ára, 50-60, akár 100 000 forintba kerül, és akkor hozod magaddal, és ha bárhol lemerültél, magadat be tudod bikázni. Védő felszerelés, ez talán nem neked kell, sőt nem neked kell beszerezni, hát ha vállalkozó vagy, akkor igen, ez pedig ugye a sisak és a szemüveg. Ezzel még akkor a baj nincs is, hogyha nincsen nálad, napszemüveget nem nagyon szokták elfogadni, a cégek adnak, hogyha úgy van ritka, de van, hogy kérik, viszont ez feltétlenül legyen nálad, amikor átnézted a kamiont. Légkábel, elég ha egy van nálad, pluszba, és mondjuk még egy ABS kábel, ez akkor lényeges, főleg ha már régi technikával mész, de bármikor tönkre mehet, legalább a légkábel, ha ABS nem is, anélkül még megy a kamion, de ez szerintem legalább egy darab legyen nálad, jó? Légkábel. Van nálam egy ilyen pici kalapács, a Transconánál ezek ilyen alapdolgok, de hogyha gumikalapács van, az is jóban, nem fogsz kárt tenni semmibe, illetve egy spajszer, szerintem az is legyen nálad, sokszor kell, sajnos. Hát ez egy plombavágó, nem mást akarunk feltörni, hát amikor plombásárod van, ne tudd meg milyen nyug. Olyan nyug, mire megtalálják a plombavágót, odahoznak egy szerte széthullott elnézést, szart, úgyhogy egy plombavágót ajánlok, hogy legyen nálad, majd csak kínlódni fogsz. Csavar húzó készlet, ilyen speciális, tehát nem egy darab csavarhúzón, vegyél ilyen készletet, én ezt Magyarországon vettem az Obiba, mind a kettő tök jó, pár ezer forint, ez feltétlen legyen nálad, mert sajnos ezek kellenek. Mérőszalag fontos, főleg amikor megkérdezi a speditőröt, hogy hány méter van még a platódon, mert hozzá akar még rakatni, akkor tud lemérni, úgyhogy ez legyen nálad. Lámpa, vagy hát ilyen kisebb mini reflektor jó, ha van nálad, nálam ugye van két ilyen ledes, illetve kint is egy ledes, az egy ilyen szerelőrámpa, úgyhogy legyen nálad aksis, hiszen reggel kell indulnod, vagy mész ugye angolba, átnézed a szerelvényt, ez nagyon fontos, hogy jól be tud világítani. Nagyon fontos, hogy a kamiont, amikor ugye átveszi az ember, megnézze, hogy mellény van-e benne, 2 legalább. Képzeljétek, van ilyen hely, ahol azt mondják, nem fogadják el a citromsárgát, narancssárga kell, na jó, azért az ilyen trollokkal nem kell foglalkozni, tehát legalább a citromsárga mellény legyen a kamionban, ez nagyon fontos. Kesztyűt mindig az évszaknak megfelelően szoktam magammal hordani, és mindig van belőle váltókesztyűm, legalább 2. Jó, tehát összesen 3 van nálam, és akkor vannak ugye a téli vízálló kesztyűk, ezek nagyon fontosak, hogy legyen nálad, mert sokat ponyvázott, télen egyszer meg fog fagyni a kezed, és amíg mondjuk az egyiket összevizezted, beteszed, az állófűtéssel meg tudod szállítani, ne tedd oda közvetlen, mert megégeti vagy elolvasztja, hanem addig lecseréled, és akkor tudsz tovább dolgozni finom meleg kesztyűbe. Ruha, sajnos ezzel volt, hogy jó beszivattak minket, úgyhogy vannak cégek, és egyre több cégnél elvárás, hogy nem mehetsz be mondjuk még nyáron se rövid ujjú pólóba. Ez egy nagy szívás, ha nincs nálad csak egy pulóver, akkor le fogsz olvadni a 40 fokba. Egy vékony, nagyon vékony, hosszú ujjú póló, tökéletes. Nézzétek, én ilyen túranadrágokat használok, a Decathlonba szoktam megvenni, nagyon kényelmes, jó a légáteresztő képessége, úgyhogy ebben nyáron is nagyon-nagyon jó, még a hosszúba is dolgozni. Hólánc, hát ezen sajnos meglepődtem, hogy most Németországból leesett a nagy hó, és mennyi sofőrnél nem volt hólánc, és egyszerűen elakadtak ugye a kamionok az úton, tehát egyáltalán nem felkészült nagyon-nagyon sok sofőr, és neked hiába van hóláncot, ha előtted keresztbe áll a kamion, és neki meg nincs. Elindulás segítő hólánc, és hólánc legyen a kamionba, ez pedig a főnöködnek kellene, az érdekének lennie, hogy legyen nálad, hiszen haladnia kell a melónak, úgyhogy szóljál neki, hogy mindenképp legyen. Osztrákba pedig még személyautóra is kötelező télen a hólánc megléte. Már-már kevesebb sofőr hord magánál pluszba olajat, ez akkor kell, hogyha nagyon sokat vagy úton, tehát 4-5 hetezel, akkor olaj feltétlenül legyen nálad 5 liter, és nem árt, ha van nálad zsír, hogy le tud azért egy kis kehelybe legalább, hogy le tud zsírozni a nyerget, mert nagyon kellemetlen, hogyha elfogy róla a zsír, főleg ha nem ugye nem önzsírzó a nyereg szerkezet, úgyhogy legyen nálad. Olaj például egyszer én is benéztem, és ugye akkor külföldön kellett vásárolni, de most már én is felkészültebb vagyok. Így van hát jelenleg a személyautómban, hiszen én sokat visszajárok a személyautómot, ott van benne 5 liter olaj. És egy VD40-et megint csak jó, hogyha van az embernél. Nagyon fontos eszközünk a ragasztószalag, mint láthattátok, ha kivágnak, vagy megsérül a ponyva, vagy már sérült, hogy be kell tudnod
javítani. A legtöbb cég természetesen ezt el fogja fogadni, úgyhogy én egy ilyen 3M-es ragasztószalagot használok. Lehet kapni ponyvajavító készletet. Én úgy gondolom, azért ez egy sofőrnek egyáltalán nem dolga, ráadásul túlzottan drága. Egy ilyen ragasztószalag bőven megteszi. Esőkabát. Én a Decathlonban vásároltam nagyjából 5 évvel ezelőtt, és szerintem 3-szor, ha volt rajtam, viszont áldom az eszem, hogy ezt megvettem. Nézd, szinte tenyeres, kis helyen el fog férni. Előnye, hogy óriási méretű, nagyon jó a vízlepergető tulajdonsága, hiszen megrázod és nincs is rajta egyáltalán. Felvenni ilyen egyszerű, és előnye ugye a normál esőkabátokkal szemben, hogy láthatod, ilyen bő. Tehát ebben kényelmesen le fel tudsz ugrálni, spaniferezni, bármit, sőt én volt, hogy már futáshoz is felvettem. 5-6 ezer forintért tudod megvásárolni a Decathlonban. Keresd a túra részlegnél. Szerintem baromira jó és nagyon hasznos, míg mások széjjeláznak az esőben. Addig te felkapod, kapuszni fejedre, és toljuk a munkát. Látod, tesókám, az, aki dolgozik, az dolgozik, passzakat tolja az ipart. De hogy tudsz ilyen kedvel dolgozni, ha? Mobil zuhanyzó. Nagyon sokat beszéltünk róla. Én a Decathlonost használom, talán 14 000 forint a Decathlonba, főleg nyáron fogod tudni megvenni, ismételten a túra részlegnél keresd. Ez felülpumpálós, tök jó az anyaga, ilyen vászonszerű, hogy szépen össze tudod hajtani, felpumpálod, nyomás keletkezik benne, van hozzá egy 2 méteres slag, azon van egy zuhanyrózsafej, és azzal tudsz zuhanyozni, vagy kamiont mosni, vagy bármi, amit akarsz. 8 literes, én azt javaslom neked, hogy semmiképp ne tedd tele, nagyjából eddig olyan kicsivel több mint félig pakold meg vízzel. Úgy szoktam például, hogyha hideg benne nagyon a víz, akkor egy 3-4 literes fazékba felmelegítem a vizet, visszaöntöm, és már is finom, meleg a víz. Azt tegyük hozzá, hogy ezt az zuhanyzót én nem úgy ajánlom, hogy napi használatra. Ez egy kisegítő megoldás azokon a bizonyos napokon. Nézd, nyáron, amikor megpakolsz egy vasat és ömlik rólad a víz, nem büdösen fogsz itt elindulni, hanem csobbansz egyet a platón, és meglátod valami eszméletlen király, vagy elmentél edzeni, vagy ott ragadsz valahol. Ez erre való, nem is az, hogy most itt télen spóroljunk a zuhanyzón, arra ott vannak a benzinkutak, ahol lehet zuhanyozni, autóhoffok, cégek, és így tovább. Tehát ez egy kisegítő lehetőség, hogy a higiéniát tudjuk tartani. Ez egy hasznos kellék. Ruhából nálam maximum 2 hétre van itt a fülkébe, tehát ez mindig úgy számold, hogy mennyi időre mész el, annak megfelelően viszel magaddal ugye törölközőt és egyéb ruházatot, és mindig ugye évszaknak megfelelően legyen nálunk, tehát még nyáron valószínűleg nincs itt a kamionban ugye a nagy kabátom. Természetesen rengeteg benzinkúton tud már a sofőr mosni, hát főleg Németország területén tudsz mosni. Ezt egyébként, ha nem találod, akkor úgy tudod megkérdezni, hogy Wasch- und Trockenmaschine. Jó, tehát mosó és szárítógép, hiszen egyikbe kimosod, a másikba utána beteszed, és mondjuk egy fél óra alatt teljesen szárazra fogja neked szárítani a szárítógép. Úgyhogy nézd, általában olyan 8 euróból ki tudod mosni a ruháidat. Ennyi fért a mai videóba, remélem nem hagytam ki semmit, szerintem így is igencsak hosszúra sikeredett. Ha kérdésed van, azt tedd fel kommentbe, igyekszek rá nektek válaszolni, és ha van kedved, akkor tarts velem legközelebb is. Sziasztok!